Sziasztok! Ahogy múlt hétvégén ígértem, 10 muscle up zsinórban. Nézzük meg, mi történt. Miért naponta 9. után? Na mindegy, nem adtam fel, pihentem 5 percet, aztán megpróbáltam még egyszer. Nézzük meg azt. Bevallom őszintén, az utolsó kettőre nem vagyok túl büszke, azok nem voltak tiszták, de másfelől pedig elégedett vagyok, mert életemben először csináltam meg 10 muscle upot zsinórban, majd legközelebb az utolsók is tisztábbak lesznek. Következő hétvégén pedig jön az új videó. Addig is, sziasztok!